Hello, szevasztok! Üdv a VOD nézőknek is, mindenkinek. Folytatjuk tovább a megkezdett végigjátszásunkat. Picit még bevárunk mindenkit, hogy ideérjen, és akkor utána kezdjük. Ugye, csak belekukkantottunk előzőleg, hogy milyen is a játék, nem volt rá annyi idő, viszont most egy kicsit tüzetesebben bele fogunk menni a dolgokba. Tehát, hogy tiszta legyen, ugyanúgy, mint az ezt megelőző játékoknál, főküldi, illetve mellékküldivel fogunk menni. Mindent is végigjátszunk, mert kurva jól néz ki ez a játék. Úgyhogy szerintem folytassuk, amíg betölt, addig pedig becsatlakozhat mindenki, aki szeretne. Vagy nem, mert túl gyorsan tölt be a játék, oké. Azt mondja, keressük meg Erendet, illetve menjünk ugye tovább. Hogy néz ki? Az meg, hogy néz ki te. Azt a mindent, mit csináltak itt? Azért az előző játékhoz képest a Guerrilla nagyon belehúzott. De nagyon. Ez a tábort? Ez a tábortűz, beszarsz. Ready for anything now? Ez már itt Jackson 5. Na, azért nézzük meg a küldetéseket, tehát... hát az első az, tehát... az közelebb van. De másodlagos az, hogy mennyiképpen, igen, Erennek utolsó ismert helye. Illetve a láncmarás. Hát... igazából mi a távolabbi az akarunk menni. Képzettségű pontunk van, nagyon jó túlélőre rámegyünk, ezt szeretnénk ugye kifejleszteni. Így van, nincs is most más pontunk. Én nem érdekeltek. De innen lehet aha, igen, innen már látom. Innen lehet két irányba menni. És mi... igazából, tehát... Cöci. Igazából mi két irányba akarunk menni. Itt dedmes. Oh. Nem tudom mennyire opcionális az, hogy lehet menni arra, úgyhogy először Erendhez megyünk. És akkor majd utána... Jó volt az? Jó volt az? Ja, ezek nem bántanak minket, velük ne foglalkozzunk. Jó, megéljetetek, tudom. Ne törődjél semmivel, egyél zsomlét kiflivel. Tudom. Ennek annyi. Az ott... az Erend? Nem tudom. Miért? This whole area is rigged with tripwires. It's always something. Igen, ez Erend lesz. I'll see what I can do. Try luring them into the tripwires. Orlis. Baszki. Tehát meg tudom Jacksonolni. How the fuck?
Nem ezt akartam. Bocsánat, el akartam dobni. Wow, vannak egy páran. Erre tudsz jönni, nem? Those tripwires aren't just there for decoration, sister. Wow. Keresztül ment, dude. Keresztül ment a csapdán és nem kapta. Ez volt érdekes. Na, nem baj. Újra kezdhetjük. Ő hogyan vett észre minket? Arra vagyok csak kíváncsi. Érdekes, most nem vett észre. Why kill it like that? What do you think the tripwires are for? Ne törődjél vele. Gyere! Gyere barátom, gyere! Mindjárt megkapod te is. Kill them however you want. Én is így gondoltam igazából. Megölöm őket úgy, hogy én akarom. Oh. Pont ott van, ne szopass se. Gyere! That's the last one. Így azért másabb volt. What a day, what a day. Leküldte a létrát. Thank the Ford Mi you a... showed up. Tripwires handy. Hogy ő jön le, tehát Machine hunting's a youngin's game. nem engedett Come on le. over. Let me give thanks proper like. I see you're a practiced hunter. Turlis. Took you less time to kill those scroungers than vanguards to kill one bristleback. So the vanguards came through here? Yeah, just a bit ago. Took down that bristleback, headed south. Sört és hátút. Then those scroungers showed up to carve the carcass, as they do. Then another bristleback ran through. I'm telling you, it's crazy around here. So the vanguard went south. Probably. This whole valley is swarming with them. The vanguard seemed dead set on getting rid of them. I see. Hold on there, Red. If you're gonna go chasing across the Daunt, you're gonna want a tripcaster. Nem áll, hogy ő Not hogy a just any tripcastert. tripcaster. One of my make, free of charge. Workmanship looks solid enough. Yep, been tweaking the design since I left Chain Scrape. More room to tinker out here and less chance of, well, accidents. Á, Did something happen in Chain Scrape? Well, like someone. valaki? I don't follow. There's this sack of wet dirt, Olvend. Thinks he's the elderman of Chain Scrape. Ulvundot nem ismerjük. Got half the town treating him as such. Isten. Back when I had a place in town, he took a real interest in my wares. Kept pressing for the Olvend discount. I said no. He didn't like that so Tehát much. olcsóban akarta dolgokat, Can't prove it, but mint ahogy azt elvárható lett volna. Fire. Felt it best to put some distance between us after that. Cable car operator told me the bristlebacks just appeared yesterday.
Do you know anything about them? How is old Karn? Back in the day, me and him got into all sorts of trouble. There was this one time that... Anything about the bristlebacks? No. Karn said true. Just showed up and ran amok. Lucky for me, I've got you and the Vanguard swooping in time to save my backside. I should get going. Thanks for the tripcaster. While Drótvető. you're blasting bristlebacks, I think I'll head down to the hunting grounds. Did you know they have a tripcaster trial? Come by Nem, later if you nem, wanna nem, try it nem. out. A Hunting Grounds-ot nem csináljuk, azt ugye előzőleg sem csináltuk. So Erend headed south. Should be able to pick up his tracks with my focus. Ezeket akkor szét tudom szedni, ugye? Passza. Azt nem akartam nézni, hogy tehát mi van még itt fönt. Á, gondoltam, hogy itt van valami tábor. Ennyi csak. És erre mehetek még tovább? Az mi? És azzal mit csinál? Nem, hogy volt? Így. Jó, de most ez miért jó nekem? Csak fel lehet jönni, de annyi. Az nem igazából izgat minket. Szedjem fel itt az összeset? Ezt úgy felszedem őket. Most miért nem engedi? Arra kell találnom egy rohadt 10 millimétert. Mi van itt? Tehát itt mit csináljak? Keresd meg Erend nyomai. Ó, Erend nyomait keressük, oké. Okay. Bármit itt találunk. Aha. Tracks. And the Erends and the Vanguards. Ó, jaj. Amit csinálott? Rohadjánk. Jó. Erre megyünk. Új, itt történt valami. Valami csúnya dolog. Sounds like someone's putting up a fight. Ó. Ott van Erend. Backs are everywhere. Sokat nem változott. Another one down. Now this is what I was forged for. No ledgers to fill. No boring mid-afternoon patrols. Mik ezek? Olyanok, mint a vadkutyák. Just a hammer. Just a fight. Aloy? Igen. Erend!
Bazd. Ez meg egy... Hát... Ilyen bika jelleg. Bika. Ezt már nekünk kell kinyírni. Stay where you are. I'll handle the rest. Az... Mi ez? Ez a sörtés hátul. Micsoda? Got it! Just have to time my shot. Új. Új. Az nem ér már. Mi volt ez te? Hílelek, érted? Hílelek és közbe kinyírnak. De amúgy tényleg, most látom, tehát most már az izének is animációja van. Annak, ha iszok. Got it! Just have to time my shot. Ez most tehát senki nem kapta. Várjál? Guess it's not gonna hurt much. Aha. Ez jó ellene. Jézusom. Like hammer to metal. Új. Smashed them good.
Hát nem tudom, hogy elérem-e. Oh, that one hurt. Jó, tudom. Craftoljad szépen. Úgy. Tudom, most csak ez az egy bó van, úgyhogy ezt még fejleszteni kéne. Őt nem. Őt igen. Aloy. You might have to. Maybe halfway. Ó, vagy Erend? Caught me at my best, as usual. Well, you did the hard part. I just took care of the stragglers. How bad is it? This? Who needs ribs, huh? Ú. Oh, I'm good. Huh. Okay, well, Mindenki Eloyba I szerelmes? come all the way to the Daunt just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Erend, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. There's still more to do. Really? Well, that's great. Ez nagyszerű. I mean, yeah, not the threat's not over part. That's not so great. But hey, whatever you're up against, your spear, my hammer, just like old times. Igen, csak dolog felemelni. Erend, I need the embassy now. I can't wait for you to heal. Couple of days rest, if that. Actually, even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone. Hát igen. Alone. That figures. Erend! I hate to interrupt the romance. Hallható normálisan? Várjatok egy picit. Don't blow your blaze, I'm coming. This just keeps getting better. Jó. Csak lecsakkoltam a hangot. I'll go to Barren Light, get patched up. Majd nekem nem pont a If you leghangosabb. want this embassy to happen, we're gonna need this sun priest. Attól egész Studious rossz. Wadi. Igen, ővel már találkoztam. I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Barren Light. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. I'm sorry? You? Sorry? That'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, forget it, yeah. It's nothing. It sounds like something. All right, fine. Now, after the battle at the Spire, you took off. You left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought and bled at your side, Aloy. You just disappear? Hát- What kind of person does that? Akinek kell egy kis szünet. Menjünk erre. Erend, look. I'm sorry it wasn't easy for you when I left. And I know it's not easy now, but what I've been doing... Life on Earth is in danger, and only I can save it. Your life on Earth? Yeah. Everything dies unless I succeed. Well, then let me help. Oh, Hát az a baj, hogy most magaddal sem There's tudsz no vigyázni. machine to fight, no bad guy to kill. What I've got to do, I can't even explain it. Not even to people I care about. Oh, so much for being useful. Okay, Erend! By the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Barren Light. No, hey, you're needed elsewhere. Obviously. We'll make it without you. Ó, kicsit meg van sértődve. Na jó. Tehát Erendel lehet? I said we're good, Aloy. Oh. Go on ahead. Jó, ezt te. Hang around for then. Amúgy a kicsit meg van sértődve. That doesn't sound good. Egyértelműen most már... Igen.
Meg kéne csekkolnunk az új települést. Ugye? Szóval a robbanások... Hát igen. Meg kéne csekkolnunk az új települést. Utána elmegyünk a robbanásokhoz. Mikor arra kíváncsi lennék, hogy a fast travel, itt most tényleg fast travel, nem pedig úgy, mint az előző gameben, hogy lehet várni rá fél napokat. Itt van lent egy izé. Tabortűz. It's a ruin from the old world. Igen. I could find something interesting inside. Nem. Nem. Okay. Ládával lehet, hogy van. Nem. Most ő ott verekedik, én hagyni akar, én csak ennyit akar, tehát ennyi. Ennyit akartam, egy mentést. Egy mentést és jó napot. Menjünk a picsába. Ott egy cöci. Igazából nem mindegy, hogy hol megyek át, mert ide kell jönnünk. Ó, már látom, itt van mellékküldés. Hurrá! Láncmarás. Gates must be shut because of the bristlebacks. Bazd meg. Go for another entrance. Bezárták. Looks like this gate's shut too. There has to be one that's open. Bezárták, bazd meg. Outlander approaching. Is that the savior? Wanna come in, savior? Beengedtek? Welcome to Chainscrape, savior. Open up, guys. Jorv's orders. Good enough for me. Nekem jó mondja. By the forge. Petra? Aloy, Petra. what are you doing here? Hogy kerül ez ide? About time there was something worth looking at in this dump. It's nice to see you too. Ezt akkor mennyit változott a mocap? Come on. Már be vannak baszva? Damn brewery's the only thing I can count on in this place. Yeah, I heard. Machines, work stoppage. Oh, those are just the latest malfunctions. Chainscrape's always been a few tools short of a kit. And right there is the biggest tool of all. Our land, not our problem. The bristlebacks are everybody's problem. Roland? You've heard of him, Igen. but he's a story best told over a cold beer. Petra. I'm just passing through. I'm headed west. Oh, Igen. There's an embassy at Barren Light I need to make happen, and then I keep moving. ah, of course. Bigger gears to grind. Well, Flamehair, good to see you. You've got to move on. Petra, Igen. Aloy azzal küzdik, You hogy want a cold beer and a few laughs with an old friend? Come nem by the igazán brewery. tud Your choice. a barátokra időt szakítani. Mert a fontos küldetés elveszi az időt. well, this Olvan guy sounds like trouble. Maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. Ennyi a picsába. Ilyet fejlesztünk. Mivel fejlesztjük? Fegyverfejleszt... Hogy... Fegyvert kell fejleszteni, érted? Sokkoló drótvető. Fagyos, robbanó csúzlé.
Vagy a vadászi. Hát én ezt akarom fejleszteni, mivel hogy amúgy ezt kell fejleszteni. És akkor 3 térig lehet növelni. Savas. Aha. Jelen... Tudnánk mást is. Aha. Értem. Ruhafejlesztés. Nóra felkent? Ez a... What the heck? Oké, tehát ruhán én növelek. Ez cuccba került. Tudnánk 2-esre is növelni igaz. Miért ne tegyük meg? Hát 3-asra már nem. De 2-esre tudtuk. Oké. Csapda készítés. Jó, hogy ez? Aha. Lehetne gyorsabb egyébként. Craftolás. Illetve mást is tudunk fejleszteni. Ez nagyon jónak bizonyult nekem. Szóval elképzelhető, hogy ezt fogjuk használni. Illetve lehetne ezt is sokkoló drót. Trickcaster, ugye? Jó, hát ez van nálunk. Ezeket felfejlesztettük, amennyire tudtuk. Oké. Savas sebzés. Tudunk savas sebzést okozni. Jó. És akkor innen el kell jutnunk akkor a robbanásokhoz. Igen, ezek a ládák, ebben vannak cuccok. Már nem olvastam el, tehát ezek lerakatok? Tartalék készlet, aha, akkor ezek lerakatok. Illetve vannak itt mellékküldetések. Hú, de jó. Hogy jelöltem? Bejelölöm mindet, mert akkor legalább megtudjuk azt, hogy melyik mellék küldi. Kihez megyek? Most, by the way, most kihez... Ott van. Jó napot! Tessenek már mondani valamit. Arnulf. Mellékküldetés, ezt tudjátok, hogy miért? Ugyanilyen volt az első mellékküldetés az előző részben. Csak ott a dúda földön feküdt. Olven probably threatened to cut off her pay. Or worse. How about you slow down and take me through it? Egy valamit amúgy észrevettem, ebben a részben több a fehér karakter. Mert az előző részben több volt az ázsiai, illetve a fekete karakter. Nem tudom, ez csak ilyen nekem ilyen feltűnés. Yeah, a couple days ago. That's how I hurt this blasted leg. Corvin and the others were opening a new vein while I was checking on an older one. As soon as their blast hit, tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. Talán. We were pushing too hard and too fast. And you're afraid Corvind and the others might not be as lucky if it happens again. Mm-hmm. Hit the nail right on the head. How come Olvin's in charge? Don't these mines belong to the Karja? Try telling Olvin that. He brought in all the backing to get them open. Might as well own them. Fire and spit. You ask him. He owns us as well. Who's Corvind? He's their foreman. And a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. But Olvind... his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Olvin who ordered the extra shifts. Aha. Sounds like a good guy. Egy köcsög That's főnök. why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Olvin's wrath than die buried in rubble. Mhm. I could check in on your crew if I'm in the area.
I would appreciate that. Thank you. Hát hogyne? Jó. Nem, hanem megyünk itt a másikhoz. Hát oda. Bent van. Oh. Ó, de ez milyen belső kocsma, te? Az egy hagyma. Milda, I took some of your stew last time I went into the wilds. Kept me going for a week. Felt like I could have put a strider in a sleeper hold. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Igen. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Oven didn't send you? Nem. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Now I've even worn out my special grill. Azt nem mondd, hogy serpenyőt kell neki Perhaps szerezni. you could skip to what it is you wanted? Some of your food? Of course. Are Ulvin's people causing you problems? Oh, yeah. They constantly demand my best, but the equipment I need to make my signature dishes isn't built for batch cooking. And don't get me started on the Ulvin discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals. No trouble. How did you end up in Chainscrape? Heard about a new and upcoming town at the edge of the frontier. Where there's a town, there's a tavern. Nagyon, I was in need of work. nagyon jó. So I got myself out here and started cooking. Some of these people had never tasted proper boars and berries stew Pláne before. facial animation. Anyway, next thing I knew, Ennyire fluid, kept coming back. folyamatos. Guess they like my food. Nem úgy, mint az előzőnél. Or the ale. Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more. Without it, Miért I can't különleges a cook any of my serpenyő? signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Ulvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? What do you need? Mégis. For the ingredients, a few pieces of decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf steaks. Ürömszár. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in the scrounger pile if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way, assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks, Milduff. I'll keep an eye out. So that's what gratitude sounds like, Don't let anyone push you around, okay? if you say so. Oké. És itt van még nekünk valaki. We are on the same side here, Ulvund. The bristlebacks. What do you want, Ulvund? Some kind of payment? My dear magistrate, you think I can be bought? If you want that whistle blown, all you have to do is have your soldiers remove the bristlebacks and sign the concession decree. Face it, what other choice do you have? Hi. Savior, what auspicious timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. So, the savior herself, Így van. Walloper of Derval, gutter of youth.
Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics, my fierce lady warrior. Olvent Freehold, at your service. So, Ilyen kis benyolás. silks and wine of Meridian to this smudge of a settlement. Your saviorly attention must be needed elsewhere. I'm here for the embassy and... The embassy? Why, by the forge. Ah. Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. Once I've dealt with any problems around here that need my saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Nem. To get rid of them if you want that embassy to take place. Well, best get to it, hey? And off you go. Not so fast. You don't seem to have a high opinion of the magistrate? Well, I refuse to play nice to some fancy-robed parchment pusher when my fellow laborers are being bullied, intimidated, and taken advantage of. How noble of you. Noble? Ha! Born with a hammer in hand, I was. Nobody handed me anything or dropped opportunity into my lap. Everything I've achieved, I've done on my own. Nagyon jó Where neked. is this hammer now? The burden of leadership forced me to set it aside. The Carja risk nothing. while Miért nem the akarja, hogy Mandate benézzünk Osram róla? gamble with their lives out there. Someone had to step up and say no more. You ordered the work stoppage? Indeed I did. We're laborers, not soldiers. Until the Carja clean up their mess and give us the fair deal we deserve, I'm not risking Osram lives. Fair deal? You mean your concession decree? It's not my decree. It's on behalf of all the good Osram laborers of this persze. land who do all the backbreaking work, while only the Carja reap the rewards. All we're asking for is the ability to share in this prosperity for a land worked by the people, for the people. Right. And just how much would be your share? Only an amount appropriate to my contributions to this community, of course. If Chainscrape is on Carja land, shouldn't a Carja be in charge? Who appointed you? The sensibilities of good Osram folk, of course. Hát You think senki. a Carja can head this whole venture? Ah! The magistrate can barely make the trek from Barren Light without losing a few screws. So you have no real authority then. People only follow you because you say so. Loudly. Anyone who has followers has authority. I've been with Chainscrape from the beginning. I mean, I'm practically its founder, and its honest folk know Nem vagy I'm attól az alapítója, responsible mert for hogy itt its vagy az success. elejétől. You said you founded Chainscrape. Somehow I doubt that. Practically founded, I said. I alone saw its potential when it was just a smattering of tents in Barren Light's shadow. I Igen. invested in the mine, convinced some friends back home to do the same, and here we are. You could say Chainscrape is what it is thanks to me. Ó, So you're not just standing around and profiting off everyone else? Not at all. Sure, I make a little return on my investment here and there, but my main priority, as it was from the beginning, is to look after the well-being of these honest, working Osram. mennyit beszél mellé? Where's the whistle? Right in the middle of town, but with the threat out there, I'm not endangering innocent Osram lives. I'm going to clear out the bristlebacks. And when I'm done, this valley is gonna get moving. If that's what it takes. Until then, I'll keep looking after the safety of these good folk. Just be ready to blow the whistle. Fasza. See what that Carja Az magistrate ott mi? wanted. Ez mi? I bet he's in the tavern. Jó, itt föl lehet menni. Merre? Ja, erre. My cup is empty. Fix it. Savior, over here. Csá. Savior, thank you for taking the time, and my condolences that you had to endure Olven's bloviating.
I've dealt with worse. It sounds like he's really trying to put you over the barrel. The idea that the Karja purposely let bristlebacks into the Daunt, it's completely absurd. But the louder and longer he says it, the more support he'll get for his damned concession decree. How did the bristlebacks get into the Daunt? No one knows for sure. The first report of them came from west of the quarry. Igen. But unless they have wings I don't know about, I don't see how they could have come over the mountains. No. The only way I know about is barren light. Look, if Jó van, ha can Silence follow hozta be this, őket. I can offer a considerable bounty in return. Help me shut Ulvund up. Szerintem ez megoldható. What is this concession decree that Ulvund wants? He wants the Sundom to designate portions of the Daunt as Oseram holdings. Only the portions, mind you, that produce any value. Let me guess. Because he stands to profit somehow? Exactly. With the Daunt under Oseram law, he could secure more investment for their numerous ventures. He can't get those investments without the concession? No. Not while there's a chance the Sundom could revoke their access. Hence, why the concession is so important to him. And why blaming the Karja for the bristlebacks, no matter how absurd, works in his favor. Fasza. How does blaming the Karja for the bristlebacks help Ulvund get his concession? Look around. This may be the Sundom, but Chainscrape is all gears and rust and bad ale. Claiming that the Karja loosed the bristlebacks in order to intimidate Oseram laborers into obedience. Well, let's just say no one here has forgotten the atrocities of the Mad Sun King. And with the bristlebacks bringing work in the valley to a halt, Ulvund has plenty of time to pick at barely healed wounds. And if the Oseram refuse to work, unless the concession is signed, you won't have a choice. Correct. The reconstruction of Barren Light must continue. How did you get stuck out here? I asked for the posting, believe it or not. Overseeing the entire valley on behalf of the Sun King? It was an honor. Is an honor, I mean. But your job would be a lot easier without someone like Ulvund blasting hot air all the time? Ulvund's not going anywhere. He's been around longer than I have. Even fancies himself the founder of Chainscrape. Habár ez nem igaz. Well, I'll find a way to live with him. I have to. You said the bristlebacks were first spotted west of the quarry? Yes, according to one terrified laborer, said the ground trembled before they came charging down the hillside. Remegett, akkor ez He took földrengés off is and lehetett. ran all the way here. Good place to start looking then. If you learn the truth, maybe Ulvund will stop blaming the Karja for every problem under the sun, and maybe then he'll actually focus on rebuilding Barren Light instead. Hát én nem vagyok benne ennyire biztos. De ki tudja. Azt mondja, küldetések. A megbízásokat, azokat nem csináltuk, hanem csak a mellék, illetve és a fő küldik rá, feküdt rá. 9. Ezek még? Hát ez pont út, tehát ez pont útba esik. Hát akkor erre rámegyek csak azért, mert ez pont útba esik. Erre azt mondja, hogy egyik az pont itt van, úgyhogy oda megyünk. Igazából tök mindegy, hol megyek ki. Üröm. Ezek a zöldes cuccok azok. Okay,
Ez megvan, és akkor innen megyek át oda. I have enough bitter leaf. Mi vadhús gyűjtünk? Arról itt hallottam. Ez tök mindegy. Ott van egy cöci. Rohadjál meg, de pont akkor, amikor elengedtem. Nem hisz a picsába. Mi a fasz? Dude. Wow. Szevasz, Viktor. Mi a helyzet? Well, not worried about running out. Átváltok már Teó chatre, ott jobban látom itt a dolgokat. Na. Azt mondja, hogy van nekünk egy pontunk. Itt mire kéne rámennünk? Hát, vagy pedig... No. A sneaky-re. A sneaky, az kell. Oké. Hol a cöci? Hol hagytuk? Szedd már fel. Kellene 2 húst szednünk. Adódnak. Hát igazából az majd meg lesz útközben. Úgyhogy azt hagyjuk most a fenébe, és akkor átmegyünk ide. Csak az kurvára messze van egy másik irányba, ugye? Az másik irányba van, ja. De van itt egy küldetésünk, ami viszont ide van közel. Vagy megyünk a bánya fele tovább. Ja, és akkor majd meglátjuk, hogy mi lesz. Menjünk a bánya fele tovább. Igen, van hozzá magyar felirat. Ez az első rész, amihez van, még a DLC-hez sincs. Na már. Nem akarok. Nem akarok fájtolni, húzz a picsába. Túl sokan vannak. De amúgy nagyon sokat változott a játék
Az előző részhez képest. Menj innen, menj a picsába. Ne fuss el! Útközben meg lesz a cöc is. Smoke. Coming from where Arnav said I'd find his crew. Abból már csak egy kell. Szamar. Miért nem tudunk rájdolni egyébként? Előző részben megtanultuk. This must be the mine Arnav told me about. Mert ez az a bányába megyünk. Looks like the miners are in trouble. Halló! That looks Jó like napot! the foreman Arnav mentioned. Mondjál már I valamit. should check in with him. You good? I'm okay. Thank you, Corvin. Corvind? Arnav sent me. I'm... Not now. Easy. What happened? Explosion in the Most mine. megfigyeld az arcokat. Water Sokkal flooded the whole jobban place. néz ki, mint az előző Some of részben. the guys are still... They're still down there. Főleg a facial animation. You've done enough. Na, Are you hurt? I'll live. The others. Please. mit csinálják velük? I need to know exactly what happened. We use controlled blast to open up. Irányított robbantás volt. Hát az megszokott dolog. One of them must have gone Egy wrong. bánya robbantásnál. Can't. I have to go. Nem mész te ide sehova. De maradsz. How many are still down there? Corvind, how many? Érdemes egyébként neki esni. Two, I think. Tele van dolgokkal. Az előző game se volt éppen rövid. Ez meg kétszer olyan hosszú. Tehát durván olyan 40-50 óra végigvinni. Én is csak izét csinálok. Gotta find those two miners. Quick. Én is csak mellék meg főküldi. Újjjjjjjjjjjj. Mitől ilyen zöld a víz? Can anyone hear me? Hogy mondod? Merre vagy? Gyorsítsál, dude! Ah. The miners. One of them doesn't look too good. Hello. I think I'm starting to see things. Are you okay? Who are you? Corvin sent me. Az nem számít. Are you hurt? My leg. I was a little too close to the blast. What happened? We were blasting. Hú, közel lettél volna, már lábad se lenne. Beszéljen. I think it blocked the drainage shaft. Water started flooding the place as quick as I drink ale. I barely managed to drag us here. So something's keeping the water inside the És tunnel. úszni nem tudtok esetleg, hogy kiúszatok mondjuk. Are there more explosives? Are you crazy? Yeah, should still be some up top, but you'll need these fuses. Are you crazy? You can't move, and I'm not leaving you. It's not like she can make things worse. Don't go anywhere. Én nem azért kérdezem, de egy beomlott bányában a legjobb dolog a robbantás? Blow it sky high. Nem tudom. Without bringing the mine down on top of me. Úristen, milyen izé van itt, hallod, áramlat? Made it. There's the debris blocking the shaft. Mi van, mik vannak itt? If I can reach those explosives up on that track. Ja, ott van az explózív. A Chilében. Itt, erről el tudjuk érni, nem? Csak hát hogyan megyünk innen át oda, amikor innen nem...
Wait, what? Wait a sec. Oda nem tudok onnan fölmenni, de oda át tudunk menni. Izét lehet? Nem ez. Melyik gomb volt az? Nem. Nem, akkor itt nem lehet használni azt az eszközünket. Ó, várjál, itt meg lehet kerülni. No, nem, mert felbagolunk, mint a múltkor, úgyhogy köszönjük, nem. Tehát oda kell feljutni, oda nem lehet felugrani, már pedig elméletben fel lehetne, csak a játék nem engedi. Tehát ide amúgy hozni kéne valamit, nem? Meg el lehet menni másik oldalra, oké. De hát ez megint csak ilyen felbagolás lenne, úgyhogy inkább nem. Erre kéne felugrani. Vagy, azért mondom. Mert nem hiszem el, hogy nem megy. Érdekes. Nem áll. És elmehetünk mellettük akár. Ezen miért nem lehet? Tehát azért mondom, hát jelzi. Csak azért kapcsoltam be, hogy jelezze, hogy hol lehet felmászni, mert könnyebb, legalább akkor csak a sztorira kell figyelni. Fel tudunk menni, és akkor hátba tudjuk kenni. Ő csak ott van. Hát tudnánk menni alatta is, de nem. Új. Áj, bassza, pont jön, hát ezt nem hiszem el. Pont szkennel a rohadék. Most ha ő elmenne, akkor a másikat el tudnánk kapni hátba. Húzzál már a picsába innen. Jó, megnyugodott. Ó, akkor most őt kenjük meg. Fölmegyünk másik Jacksonhoz. Utolsó utáni pillanat. Várjál, de... észrevett? Nem tudom, mert ő most... jó, pont nem. De észrevett. Rohadjál meg akkor, hallod de... Nem ezt akartam, hát miért ez van beállítva? Mi azt ez? Szonikus támadás, beszarsz. Na. Át tudunk lengni? Let's see where this leads. Van valaki. Vagy lehet, hogy a dúdok beszélnek. Oké. Így jutunk el a Chiléhez.
the Aha, explosives. ott a csíle. Just need to get across somehow. Leengedjük a létre. Tehát most azzal, hogy most én ide jöttem, tehát nem vagyok előrébb. Oké, megtettük ezt az útvonalat. De nem tudunk átugrani sem. Ez most miért volt jó ide átjönni? Mert ide még mindig nem tudunk átjönni. Ezt amúgy tudja, hogy fel kell majd engedni. Még mindig azt mutatja. Várjál már. Várjál már. Itt tudjuk használni a izét. Looks like I can pull that crane over to me. Tudjuk használni a device-unkat. Refresh it. Melyikkel kellett? Melyikkel kellett? Várjál, melyikkel kellett? Nem ezzel. Hogy tudom használni a másik izét, eszközt? De nem lehet. Hát itt van, én ezt látom, hogy az itt van, és tudom is, hogy mivel kéne használni, csak nem veszi elő a vakparaszt. I don't know why. Pedig így, tehát így emlékszek, hogy tehát ezzel kell... És nem veszi elő a device-t. Vagy nem lehet itt használni barlangba? Érdekes. Nem tudom mivel használni. Ez innen gond akkor, ha ezt itt nem lehet használni, mert pedig az kéne. Ezen nem tudok átmenni, nem? Nem. Ez így nem lesz akkor jó, hogyha azt nem tudjuk használni. Hol tudtunk fölmenni? Hol lehet fölmenni? Mert itt biztos, hogy nem megyünk föl. Ott megint csak nem. Ott megint csak nem. Bár... Tehát az jó van, ha engedné, de ugye vízből nem lehet ugrani. Miért nem lehet azzal? Tehát így lehetett megnyitni, és nem lehet megnyitni a fegyvert. Végre! Most engedte, hihetetlen. Oda föl. Hihetetlen, úgyhogy most engedte, eddig 3-szor próbálkoztam és nem engedte megnyitni ezt a fegyvert. Eltöketlenkedjük itt a dolgokat. Oké. Tehát azért azt is... Jó, akkor azt is realizáljuk már magunkban, hogy amúgy a vízbe dobtuk a cuccot. Hogy a rákba tudott a víz alatt felrobbanni? Haló! Nem esett jó.
Szerkeszek. Wait, what? Az érdekes volt. Na. Elfogyott a hílünk. Ez kéne. Na. Miért? Mi van? Tarts, tartsam így. We don't know that. Hello. You did it. I thought you blew yourself up. Are you two okay from here? I can get this idiot down. Don't you worry. Thanks, kid. Ennyi? Tehát, csak azt szeretném realizálni, tehát hogy ki se hoztuk a bányászokat. De azt mondta, hogy ennyi. Nekem azt hót mindegy igazából, hogy gyertek ki magatoktól. Itt beszélünk velük. Az ott egy mount a térképen? I found the two you mentioned. They're safe, but could probably use a hand. Is that everyone? It is. I tried to think what would have happened if you hadn't shown up. Én sem merek belegondolni. Blasting too much, but the man who staked the claim here, Ulvund, he kept pushing and pushing me. I tried to shield my crew from his constant demands. Sejtettem, hogy Ulvund ilyen. I should have been stronger. You were there for your crew when they needed you. That counts for something. Ulvund can threaten me all he wants. I am not letting my people back into those mines. Nagyon jól teszed. Yes. I can take it from here. You are owed, Huntress. Nem vagyunk vadászok azért, na. Van 2 skill pontunk? Wait a second, 2 skill point. A gépek mester az mit akar? Ez annyira nem izgat minket. Izére menj. Harcos? Az mi? Ezek az ember enemik ellen a támadások. Igen. Az meg itt is már kombókat kell megtanulni. Na, a túlélőben... Alacsony életerőnél védelem, illetve a HP regenerálódás. Megedződés. Aha. És oda... Nem, ez már másik. Igen, az már másik, oké. Okay. Itt nincsen több skill, inkább csak nagyon szét vannak szedve. Jó, akkor rámegyünk az életerő regenerálódásra is, illetve a páncélnak a regenerálódására is. Akkor, hát utána már ezt is ki lehet majd unlockolni. Oké. Másról nem lehet vele beszélni? Nem lehet vele másról beszélni. Küldetések. Azt mondja, igen.
megbízások azok nem igazán érdekelnek. Egy vadhúst kell igazából már csak beszereznünk, azt szerintem az út közben meg lesz. Illetve van nekünk a mennékküldetésünk, ahol megyünk, ami viszont messzebb van. Amihez jó lenne tudni, hogy van-e fast travelünk. Amihez nincsen, mert még nem jutottunk el ide. Baszki, ezért futni kellene, mondjuk azt, hogy kellene. De most kipróbáljuk a fast travelt. Hogy? Nem áll, hogy nem lehet. Nem voltam még itt se. Szóval akkor nem próbáljuk még ki.